hívjam át, hogy van, nincs ilyen kóstolni. Nem kell? Nem kell? De az új, Ézi Jancsinak a idézet, három. Gyönyörűszép, hófej, panorámai, 2011 végén. De minden szarnak meg kivétel a három. De panoráma gyöktető, automata váltó, hófehér. Még egyet megkötét? 9000 km. Figyelj, 11 km. Jó az is. Nézd meg, 12 királyát. Nézd meg. A legelső fehér 12 9-es étel. Jó, le. Hanyas vagy? Lassan állok. Hanyas vagy? Melyik szokott beszélni? Miért nem az itt hosszat rá, amire én hosszat? Igen? 16 az időbüntetéssel együtt, 96-27. 24-ként Varga Balázs és Lofti.